2 év és 2 hónap után április 12-én lezárul Orbán Viktor és Magyar Péter viaskodása. A Fidesz 26 hónapja próbál fogást találni az Orbánnal szembeforduló magyaron. De sikerült? Hát nem, és mára az egykor totális magabiztosságot sugárzó magyar miniszterelnök ellentüntetőkkel kiabál a színpadról. Most röviden bemutatjuk, hogyan jutott el a kormánypárt a kétségbeesett ember reménytelen próbálkozásától odáig, hogy mára Magyar Péterrel van kiplakátolva az ország, és a legfrissebb közvéleménykutatások szerint a Tisza pártnak alkotmányozó 2/3 többséggel állt a következő országgyűlésben. Állj ki a Telexért adód 1%-ával. Telex.hu/1%. Szervusz Péter, köszönöm szépen, hogy elfogadtad meghívásunkat. Magyar Péter 2024. február 11-én ül be a Partizán stúdiójába. Ekkor még valamiféle fideszes reform lehet a célja, Orbán Viktort nem kritizálja. Jó irányba megy egy csomó minden az országban, mindannak ellenére, hogy én soha nem leszek a másik oldalon. Ki kell mondani most már, hogy ez így nem mehet tovább. A Fidesz kezdetben nem igazán tudja, mit kezdjen vele. Hiába ér el példátlan nézettségeket az interjú, úgy tesznek, mintha nem látnák a szemünk előtt zajló politikai földindulást. A Magyar Péter interjúját se hallotta? Nem. Magyar Péter, amit mond a Partizán interjújában, az a teljes egészében fikció. Nem, nyilván a nevét jól mondja, egy csomó dolgot helyesen mond el, helyesen köszön. Nem is láttam végig a Partizán interjút. Havasi Bertalan, a miniszterelnök sajtófőnöke csak annyit reagál, hogy reménytelen helyzetben lévő emberek kétségbeesett próbálkozásával a kormány nem foglalkozik. Közben magyarban érik az elhatározás, hogy politikai pályára lépjen. És hogyha csak azt tudom elérni egyébként, hogy felnyitottam az emberek szemét, vagy egy sok ember szemét, és elhiszi azt, hogy ez nem egy örökké valóság, ami most van, akkor már nem éltem hiába. Aztán, hogyha több jön ki belőle, akkor az még jobb. A következő hetekben nyilvánvalóvá válik, hogy Magyar Péter politikai tényező lesz. Brutális számokat ér el a közösségi médiában. A Fidesz elveszíti az online teret. Kevesebb, mint egy hónappal az első interjúja után a Medián 13%-ra méri a még nem is létező pártját. A Fidesz részéről óriási a csend, Orbán Viktor sem ejti ki a nevét, de árulást emleget március 15-én. Az árulót elfelejtjük, az áruló nincs, meghalt, nem is ismertük soha. Néhány utcával arrébb Magyar Péter összehoz egy több tízezres demonstrációt az Andrássy úton, ahol bejelenti politikai mozgalmának megalakulását. A Fidesz elveszíti az utcát. Útjára indítjuk a talpra magyarok közösségét. Magyar Péter a következő hetekben a fideszes időkből szerzett információkkal tartja lázban a közvéleményt. Nyilvánosságra hozza a hangfelvételt, amin a volt felesége, Orbán Viktor korábbi igazságügyi minisztere Varga Judit arról beszél, hogy Rogán Antalék kihúzatták magukat a Völner-Sadl ügy nyomozati irataiból. Nekem innen nincs hova hátrálnom, itt van a 3 gyerekem, itt van a hazám, itt van a családom, itt maradok és ezt a harcot megvívom, és ebben a magyar emberek százezerei és milliói fognak segíteni. Sok hűhó semmiért. Kipukkadt a lufi. Magyar Péter az új Márki-Zay Péter. Magyar Péter az ügyészség előtt bejelenti, hogy a leendő pártjával elindulnak az EP választáson. Bármit is próbál Rogán Antal és a csapata elkövetni. Egy nappal később Varga Judit beül Hajdú Péterhez, és másfél órán keresztül taglalja, hogyan bánt vele Magyar Péter a házasságuk alatt. Magyar Péter nem feltétlenül az ember a magánéletében, akit ő akar mutatni a külvilágnak. És hangsúlyozom, ez nekem nagyon megalázó, hogy itt vagyok, mert ezt a családi poklot szerintem nem kell, hogy a magyar emberek olvassák. Az interjú egyfajta startpisztolyként elindítja a fideszes propagandagépezetet, totális tűz alá veszik Magyar Pétert. Szégyeld magad, Magyar Péter! Ha van igazi Magyarországon, az Magyar Péter. A pszichológusok rémálma. Agresszív Magyar Péter. Magyar Péter erőgnek az interneten. A feleségét is egyfolytában sértegette. A hány inger kerülget. Elmebeteg barom. Ócska szar. Agresszív nőbántalmazó. Kristálytiszta baloldali. 2 héttel később már 100 000-es tömeg kíváncsi Magyar Péterre a Kossuth téren. Én itt voltam 2022. március 15-én a békemeneten. Közel sem voltak ennyien. A Fidesz csak fut az események után. Mencer Tamás viszont elsőként elismeri, hogy helyzet van. Támadás alatt vagyunk, ugye? És ilyenkor ugye az embernek van egy olyan reflexe, hogy hát a támadás alatt van, ez egy emberi dolog, akkor van, hogy egy kicsit így összép húzza magát, egy kicsit behúzza a fejét. Minden okunk megvan arra, egyenes derékkel, fölemelt fejjel és kihúzott mellkassal álljunk. Gulyás Gergely, aki korábban a barátja volt Magyar Péternek, egy kétértelmű utalással próbálja elütni a helyzet komolyságát. Ami most történik, ahhoz nekem nincs közöm. Ha mégis, akkor még nagyon hálásak lesznek nekem. Jó, jegyezze meg mindenki. Magyar Péter elindul az első országjárására, meglepően sokan kíváncsiak rá vidéken is. Üdvözletem! Szívből köszönöm, hogy ilyen sokan eljöttek. Mondjuk ki újra, hogy meghallják az urak a budai várban. Magyarország továbbra sem a Rogán Antalok, még csak nem is a Döbrögik országa, hanem a Hunyadi Jánosok, a békési gyermekek és idősek és a Ludas Matyik hazája. Mit gondol Magyar Péterről? Baloldali belügynek tartom. Majd a baloldal elrendezi
maguk között elrendezik. Mit gondol arról, hogy Magyar Péter március 15-én több embert tudott utcára vinni, mint ön? Az egész ügyet azt a baloldal belügyének tartom. De nem tart attól, hogy Magyar Péter új pártja a Fidesztől vehet el szavazókat? Az én nézőpontomból a baloldalon minden párt egyforma. Háborúpártiak és áskálódnak Magyarország ellen Brüsszelben, ezért az én munkámat ez nem befolyásolja. Magyar Péter tovább döntögeti a megdönthetetlennek hitt tabukat. A fideszes fellegvárként elkönyvelt Debrecenben tömegeket visz utcára. Bárhogy is áskálódnak, megtartjuk az utóbbi évtizedek legnagyobb vidéki politikai demonstrációját. A Fidesz a júniusi EP választáson végérvényesen szembesül vele, hogy komoly kihívóval találta magát szemben. Magyar Péter kampányát követte, miniszterelnök? A sajátomat is alig tudtam követni. De azt látta, hogy tömegek voltak az utcákon, olyan vidéki helyeken is, ahol eddig nem voltak kíváncsiak az emberek az ellenzéki politikusokra? Mit szóltak? Nagyon örülök, hogy az emberek úgy tűnik, hogy nagyobb számban fognak részt venni az európai parlamenti választáson, mint korábban. Ez jó a magyar demokráciának. A Tisza tönkreveri a régi ellenzéket, a Fidesz a valaha volt legrosszabb EP eredményét éri el. Mindenki jól jegyezze meg ezt a napot, hogy megváltozik a magyar politika, és a NER helyzete is. A fideszesek többsége továbbra is teljes tagadásban van. Sose rosszabbat. Majdnem 45%-ot kapni Európa legnagyobb támogatását. Ez egy óriási győzelem. Olyan, mint amikor valaki egy futballmeccsen eddig 5-0-ra nyert, és most csak 2-0-ra nyert. Legnagyobb csapást a Tisza párt úgy látjuk, hogy vetélkedő ellenfeleinknek okozott, és hazudnánk, ha azt mondanánk, hogy nekünk nem. Demokrácia az ilyen? Magyar Péter soha nem lesz nagyvezető, és soha nem lesz miniszterelnök. Lehallgatta a feleségét, és most már saját bevallása szerint az egyik fia ezért nem is áll vele szóba. Elvesztette a fiát. Ő egy jellemtelen vesztes. Mindig az is marad. Most kezdődik a tánc! Magyar Péter balhéba keveredik az Ötkert nevű szórakozóhelyen, biztonságiak vezetik ki, és Dunába dobott telefon miatt nyomoz a rendőrség. De EP képviselőként Magyarnak mentelmi joga van, amit az EP nem függeszt fel. Abban a pillanatban lemondok a mentelmi jogomról, hogyha az Orbán kormány teljesíti a magyar emberek többségének, így a fideszesek többségének is az óhaját, a kívánságát, és hazánk szinte utolsóként csatlakozik az Európai Ügyészséghez. Tusványosan Orbán Viktor lekicsinylő utalást tesz Magyar Péterre, de a nevét nem mondja ki. Liberális, slimfit szerkós, latte avokádós, mindenmentes, öntetszelgő politikusok lesznek az egyik oldalon. Viszont váratlanul a fiatalokhoz fordul a miniszterelnök, ami azt jelzi, hogy a Fideszben is érzékelik, hogy változóban van a politikai helyzet. Nemzeti érzelmű, bátor, fiatal harcosok keresletnek. Magyar Pétert továbbra is látványosan alulbecsülik. Tusványos után Orbán Viktor hosszú szabadságra megy. Kezdődik a nyár, végre tudunk olvasni. Magyar viszont EP képviselőként olyan helyekre juthat be, amiket korábban sikerrel blokkolt a kormány a nyilvánosság előtt. Kamerával, hőmérővel kezdi el járni a kórházakat. Látszik a tető teljesen penészes, mindenhol az összes szellőző végpenészes. Nem penész található a plafonon, hanem a főzés során, ahogy a zsír kicsapódik, arra esetlegesen por száll, és azt találta ott Magyar Péter. Alapvetően én ezt egy olcsó politikai haszonszerzésnek gondolom, amit éppen a Tisza párt elnöke és az ő kollégái művelnek. A szabadságról visszatérő Orbán Viktor szeptemberben Köcsén váratlanul hosszan válaszol az újságírók kérdéseire, és Magyar Péter akciózására is kénytelen reagálni. A magyar kormánynak az egészségügyért felelős államtitkára az egy volt kórházigazgató. Hát őt akarják kioktatni egészségügyből. Hőmérőkkel, viccelnek? Októberben Magyar ismét ki tudja használni, hogy EP képviselő lett. A magyar EU-s elnökségről beszámoló miniszterelnökkel szemtől szemben vitázhat Strasbourgban. Remélem, hogy legalább most elmagyarázza Európának, de leginkább a honfitársainknak, hogy a hazánk hogyan jutott ide. Mindketten tudjuk, hogy vége van. Milyen ember az ilyen, aki arra használja a nemzetközi fórumot, hogy a saját hazáját támadja? Kirívónak tartom, hogy valaki magyarként itt visszaélésről beszél, miközben otthon köztörvényes lopás miatti büntetőjárás folyik ellene, csak azért vette fel a parlamenti mandátumát, hogy a mentelmi joga mögé bújhasson. Viszont az egészet beárnyékolja a vita előtti készfogós jelenet, aminek a kikényszerítésével Magyar egy szintre helyezi magát Orbánnal, aki előtte másfél évtizedig építette az elérhetetlen imidzsét a magyar belpolitikában. A Fidesz kármentő üzemmódba kapcsol, és a TV2 egy nappal később leadja a magyar politika történet egyik legsúlyosabb anyagát. A nemi szervét fogdosta a szerdai parlamenti ülés alatt Magyar Péter. Magyar Péter lányos zavarában próbál kapaszkodni valamibe, de láthatóan nem sikerült. A sokat látott szakértő
ezért őt is megdöbbentette az, amit látott. Elkészítjük a Political Drinks TikTok csatornán megismert magyar koktélt, és persze kell hozzá egy méretes banán. A fideszes akció sikeréről mindent elmond, hogy kevesebb mint 2 héttel később, október 23-án megjelenik az első kutatás, ami szerint a Tisza párt átvette a vezetést. A biztos pártválasztók körében, ha csak hajszányira is, de vezet a Tisza párt. Az, hogy közvéleménykutatásokban mi van, nincsen jelentősége. Orbán Viktor elkezdi összebrüsszelezni a Tiszát, közben tőle szokatlan módon kiejti a kihívójának nevét. Meg akarják buktatni a magyar kormányt. Hát az európai szocialisták Dobrev Kláráikat akarják delegálni, a Néppárt meg a Tisza pártot Magyar Péterrel. A brüsszeli gazda megvakarta a kutyus fejét, a többit mindenki láthatta. Csak úgy áradt a szerelem. Novemberben a fideszes propaganda nyilvánosságra hozza az első hangfelvételeket Magyar Péterről, amiket vélhetően a korábbi barátnője fogelevelén rögzített róla titokban. Büdös szájuk. Miközben a Fidesz ezekkel támadja Magyart, Orbán Viktor azzal van elfoglalva, hogy csodálatos jövőt jósol, miután Donald Trump megnyeri az amerikai elnökválasztást. Fantasztikus évünk lesz 2025-ben, mert a világban ehhez a föltételek meglettek. Ebből elég. A kormány új nemzeti konzultációt is indít, azt promózzák, hogy Magyarország mindenkivel jóban lesz, és ez majd elhozza a jólétet. Magyarország meg tudja csinálni. Magyar Péter a gyermekvédelemben folytatja az állami intézmények bejárását. Több helyen viszont politikusok várják. Ennek kicsúcsosodása, amikor Mencer Tamás vitatkozik vele a pécsi gyermekotthon előtt. Vége van. Köszönjük szépen. 2 kiló krumpli. Ez egy súlyos állapot, államtitkár úr, de a fogmosást még mindig javaslom. Az agresszív hőbörgés nevű politikai stratégia jelent meg a közéletben, de ezt nem Mencer Tamás hozta be. Ő elfogadta a meghívást. Bennünket ezért semmilyen felelősség nem terhel. Én azért emlékeztetném magunkat arra, leginkább a kormányt, hogy a kormánynak nem az a dolga, hogy az ellenzékkel foglalkozzon. Ezt meg kell hagyni a pártoknak. A kormánynak az a dolga, hogy az országgal foglalkozzon. 2025-nek óriási reményekkel fut neki a Fidesz, valójában azonban az egyik leglátványosabb vesszőfutásuk lesz belőle. Januárban beiktatják Donald Trumpot, Orbán Viktor pedig igyekszik ellensúlyozni Magyart, aki egy szegényedő, rosszul működő helyként mutatja be Magyarországot. Hagyjuk abba ezt a szerencsétlenkedést arról, hogy Magyarország Európa legszegényebb országa, mert ez csak a kétségbeesést hozza. Viszont a nagy igyekezetben a miniszterelnök a valóságtól teljesen elrugaszkodott ígéretet tesz a gazdaságról. Megindultunk, repülőrajt, utazósebesség, aztán sprint. Az év végén, a harmadik, negyedik negyedében 3,6, 3,9, majdnem 4% körüli növekedés lesz már, és megyünk fölfele. Dolgozni kell a kormánynak, nem külföldre mutogatni, nem az ukránokról beszélni, nem a szankciókról. Elnök úr, lesz jó hír a kormányülésen holnap? Tehát holnap csak jó hírek vannak. A jó hírekkel házaló miniszterelnök már egy egészen más arcát mutatja a februári évértékelőjén. Azt tanácsolom, hogy a Pride szervezői ne bajlódjanak az idei felvonulás előkészítésével. Magyar Péter nem áll bele a Pride ügybe, figyelemelterelésnek minősíti az egészet. Hogyha a Tisza párt hatalomra kerül 26-ban, akkor visszamehet-e az utcára a Pride? Én nagyon örülök, hogy a Telex is ráúrik a kormányzati propaganda és nevesül Orbán Viktor és Rogán Antal propaganda gumisontjára, mert erről van szó, hogy addig se beszéljünk a súlyos megélhetési válságról. Ha a Tiszán múlik, akkor Magyarországon mindenki úgy él, azt szeret és azzal él, ahogy szeretne. 3 héttel később, március 15-én Orbán Viktor emeli a tétet. Jön a húsvéti nagy takarítás. Átteleltek a poloskák. A Fideszben érzik, hogy újítani kell, elindul Lázár János országjárása, a Lázár Info. Azokat a nereseket, akik kullancsmódon ránk telepedtek, és visszaéltek a megteremtett lehetőséggel, valóban eljött az ideje, hogy lesöpörjük magunkról. Orbán Viktor nem az utcára, hanem stúdiókba megy. Óriási zajjal bejelentik, hogy interjút ad Hont Andrásnak. Itt aztán olyan témákat is érintenek, amiket az Orbánnal készült korábbi propaganda interjúkban mélyen elhallgattak. Mészáros Lőrinc, Tiborcs István, ilyeneket lehet mondani. Nem ezek az emberek futották be a legtöbb karriert, vagy a legnagyobb karriert az elmúlt években, hanem sokan mások is. Én támadhatatlan vagyok. Tehát én nem foglalkozom üzleti ügyekkel, sose foglalkoztam vele, annyim van, amennyim. Ha a miniszterelnököt nem tudják támadni, azokat kell támadni, akik körülötte van. Májusban Orbán Viktor elköveti az egyik legnagyobb hibáját, amikor gyakorlatilag kiáll a magyar gyűlölő román elnökjelölt mellett. Simeon úr ezt mondta, idézem, most a nemzetek Európájának, a keresztény Európának van itt az ideje, teljesen egyetértünk. Magyar Péter azonnal rárepül az ügyre, 5 nappal később elindul gyalog Nagyváradra. A magyar miniszterelnök immár sokat szor
árulta el a honfitársait. A Fidesz igyekszik számára kedvezőbb terepre terelni a közbeszédet. A nagyváradi menet előtti éjszaka benyújtják az átláthatóságinak nevezett törvényt, aminek a valódi célja a kormánytól független média ellehetetlenítése. Jó munkát önöknek! Pénzt hasznosan költsék el, mindenképpen nehogy bajuk legyen. Magyar Péter ezt is figyelemelterelésnek nevezi. Nyilvánvalóan újabb lépés a putyini úton. Orbán Viktor a tanárától, Vladimir Putyintól vesz át dolgokat. A célja a megosztás, a félelemkeltés, a gyűlöletkeltés, de mi ennek nem fogunk felülni. Júniusban a Fidesz mintha mindenhol gerebjékre lépne. Először elhalasztják az átláthatósági törvény megszavazását, majd a kormány jogászkodása és nyílt fenyegetőzése ellenére megtartják a valaha volt legnagyobb Budapest Pride-ot. 100 000-ek mutatják meg, hogy magasról tesznek a Fidesz tiltó törvényére. Hát bocs, de nem úgy néztek ki, mint akik be vannak tiltva. Ezen a nyáron Orbán Viktor nem követi el az előző év hibáját, padlógázzal végig tolja a nyarat, sorra adja az interjúkat különböző podcastoknak, bár arra itt is ügyelnek, hogy a kormánytól valóban független helyre ne menjenek el. Felcsúton is az volt, hogy ott volt a futballpálya, ahol én fölnőttem, hiába volt az én házam legközelebb, nem tolhattam odébb a pályát. Nekem van Felcsúton saját házam, ez körülbelül 6 kilométerre lehet 60 pusztától, van saját házam, amiben lakom. Ez egy gazdaság, amit édesapám alkotott meg. De a repülő rajt az valóban nem hosszú, én mondom, hosszú volt a kifutópálya, és 10 millióan ülnek a gépen. Júniusban megtörténik az első adatszivárgás a Tiszapárt szervereiről, amiről ma már tudjuk, hogy valamiféle titkosszolgálat keze is benne lehetett. Biztosak, hogy ez nem egy belső szivárogtatás? Vagyunk benne, igen. Biztosak vagyunk benne, hogy nem csak orosz, abban nem vagyok biztos. Katonai kémszoftvert találtunk a gépeinket. Tusványosan Orbán Viktor bejelenti a Fidesz legújabb csodafegyverét, a digitális polgári köröket, amivel a Tiszapárt online fölényét akarják visszaszorítani. A háborúpártiak már mind ott garázdálkodnak a digitális térben. Nekünk is szükségünk van egy digitális honfoglalásra. Morális forráskód, nemzeti algoritmus, hajrá, digitális polgári körök. Azt is közli, hogy fölényesen vezetnek. Hogyha most vasárnap lennének a választások, 106 egyéni választókerületből 80-at mi nyernénk. Ehhez képest Lázár János augusztusban elismeri, hogy a magyarok többségének nem tetszik a kormányzásuk. Szerintem Magyar Péter káoszt fog hozni az országra, Orbán Viktor pedig meg fogja érteni, sőt szerintem már pontosan érti is, hogy miben akarnak változást a magyarok, és változtatni fog. Tehát abban nincs vita, hogy változásra van szükség Magyarországon. Augusztusban új elemmel bővül a Tisza elleni lejáratás. Az Index publikál egy anyagot, amiről azt állítják, hogy a Tiszapárttól származik, és mindenféle adóemelést terveznek. Egy nappal később Tar Zoltán, a Tisza alelnöke tesz egy szívességet a Fidesznek, és elköveti a párt talán legnagyobb hibáját. Ezt össze lehet úgy rakni, hogy ebből akár bukás is lehet a választáson. Elmondom, mert tanulságos, nem fogok mindent elmondani, akkor megbukok. Az egykulcsos adóról beszélnek, amikor Tar Zoltán azt mondja, hogy a fideszes kommunikáció miatt lehetetlen ezekről a kérdésekről nyíltan beszélni. Ehhez képest viszont éppen úgy fogalmaz, hogy a mondandóját könnyen ki lehet ragadni a szövegkörnyezetből. Magunk között lehet beszélgetni most, de egyébként nem lehet erről beszélgetni. Ezért mondjuk azt nagyon határozottan, választást kell nyerni, és nem mindent lehet. Nem azt jelenti, hogy hazudunk, füllentünk, hátba támadunk, hanem ahhoz, hogy eljussunk abba az állapotba, hogy lehessen normálisan beszélgetni, ahhoz meg kell teremteni ennek a feltételeit. Ennek a feltételeit úgy lehet megteremteni, ha megnyerjük a választást. Az ellenfeleink legyártották az előttünk álló politikai évad két legfontosabb mondatát. A helyzet érdemi reakcióra kényszeríti Magyar Pétert, aki nyilvánosságra hozza a Tiszapárt adózási terveit. Ezek köszönő viszonyban sincsenek az Indexen megjelentekkel. A Tisza kormány az adócsökkentés kormánya lesz. A kormány viszont orvérzésig tolja a témát, és nemzeti konzultációt is indítanak az Index cikkére alapozva. Ekkorra összeáll a sztori, amivel a választásig menni fognak. Brüsszel, adóemelés, háború. A háború támogatása Európának elképesztő pénzbe kerül. De miből fizetné ezt Brüsszel? Az ön adóforintjaiból. Már meg is találták azokat a politikusokat, akik hajlandók adókat emelni Magyarországon. Ön mit gondol erről? Tiltakozzunk az adóemelés ellen. Október 23-án a Fidesz Magyar Péter színrelépése óta először száll be abba a versenybe, hogy ki tud több embert az utcára vinni. No, ez már az űrből is látszik. Nézzetek körbe, hány 100 000-en vagyunk! Orbán Viktor országjárásra indul a DPK-val, Magyar Péter visszakézből kontráz, és mindegyik helyszínen rászervez egy saját gyűlést. A Tiszapártot november elején újabb rejtélyes támadás éri, és több 100 000 tiszás adata kerül ki a netre. Azt javaslom a Telexnek, hogy forduljon az orosz nagykövetséghez és a kormányhoz, mert ők az elkövetők. Azóta tudjuk, hogy vélhetően emögött is valamilyen titkosszolgálati akció állt. A Fideszben eltörik valami.
A propaganda média mindenfajta gátlás nélkül visszaél a bűncselekménnyel szerzett adatokkal, több 100 címet hoznak nyilvánosságra. A Fidesz egyik képviselőjelöltje pedig házhoz megy az egyik tiszáshoz. Ebben a házban is lakik itt a 15. kerületben egy olyan tiszás aktivista. Közben Orbán Viktor egy csapat kormánytaggal és fideszes propagandistával Washingtonba utazik Donald Trumphoz, szó szerint szétspemelik a magyar nyilvánosságot. Itt ülünk egy interjújáraton, ahol meginterjúbolom a Danit arról, hogy interjút fog készíteni Orbán Viktor. Egy olyan járaton, ahol az 1 négyzetméter első interjúk száma meghaladja az átlagos interjúk számot. Mire akarsz ezzel célozni? Ennél kreatívabb legyél. Ülök Dániel. Nem a Bohár Dániel vagyok? Mi mindhárman egy személy vagyunk. Hello man, ennyi. Minden fontos információt megosztunk veletek. A miniszterelnök több megállapodással tér haza. Én az elnökkel kötöttem megállapodásokat. Vagy ezt persze le fogják írni papírokra, meg határozatokban. A kormány nagyon szeretné, hogy minél több ember tudjon ezekről, ezért 15 év után elmegy az ATV stúdiójába, ahol úgy tesz, mintha semmi köze nem lenne a tisztás adatokkal visszaélő propaganda médiához. A kormánymédia elég jelentősen beleugrott ne tolja rám a kormány, ne tolja rám a kormánymédiát. Ez a beszélgetés nem ilyen, eddig ezt nem csinálta velem. A véleményére ne tegyen felelőssé olyasmiért, ami önnek nem tetszik, de nem rám tartozik. Ebben az időszakban a Fidesznek sikerül átvenni a kezdeményezést a közbeszédben. A Tisza viszont novemberben sikerrel veszi a választás előtti egyik legnagyobb akadályt, és kiállítják a jelöltjeiket. Megszállta a baloldal Magyar Péter jelöltjeinek listáját. Valósággal tolonganak a baloldali kötődésű emberek Brüsszel-párti ukránbarát figurák. A november végi közvéleménykutatások azt mutatják, hogy a Fidesznek sikerült közelebb kerülni a Tiszához, de még így is jelentősen vezet Magyar Péter. 2026. január elején a BBC megkéri Orbán Viktort, hogy mondjon 3 jó dolgot Magyar Péterről. He left the Fidesz. That's all what I can say. But it's a good news. Pár órával később Magyar Pétert is megkérik, hogy dicsérje meg Orbán Viktort. Az 1998-as és 2002-es kormányzásának voltak nagyon jó döntései. A migrációs politikájának voltak nagyon-nagyon jó döntései, még ha nem is tökéletes, de példamutató lehetett Európa számára is. Harmadik jó dolgot én nem tudok neki mondani, vagy róla mondani, de azon kívül szereti a focit, de ez talán túl snasz lenne, viszont egy jó hírem van számára, hogy 26 áprilisától sokkal többet fog tudni foglalkozni az unokáival. Újraindul a Lázár Info, és Lázár János óriásit hibázik a cigányozós mondatával. És valakinek takarítani kell az Intercityn a mosdót, mert oda egyébként a magyar választópolgárok nem olyan nagy lendülettel jelentkeznek, hogy másnak a szaros mosdóját takarítsák, akkor föl kell tárni a belső tartalékokat. És a belső tartalék a magyarországi cigányságot jelenti. Bocsánat érte, valóban sajnálom. A független közvéleménykutatók továbbra is azt mérik, hogy a Tisza vezet. A kormányhoz közeli intézetek viszont fideszes előnyt mutatnak. Lázár János viszont teljesen szembe megy a fideszes narratívával, amikor arról beszél, hogy lehet, hogy a függetleneknek van igazuk. A közvéleménykutatással és a politizálással kapcsolatban hadd mondjak annyit, hogy lehet, hogy igazuk van, és most éppen másnak áll az zászló. Ha valaki elvégezte a munkáját tisztességgel, és a választásokat elveszíti, azt azért tudni kell, hogy másnap föl kell a nap és kisüt, és mindannyian magyarok vagyunk, győzelem vagy vereséggel együtt is. Orbán Viktor viszont ennél bizakodóbb. Fölmérésnek álcázott propaganda jelentéseket is lehet olvasni, azoknak ne higgyenek, higgyenek inkább nekem. Viszont a miniszterelnök is rosszabb számokat láthat, mint fél évvel korábban, ugyanis 80 helyett már csak 65 választókerületre mondja azt, hogy vezetnek. A 106 választókerületből, ha ma lenne a választás, 65-öt elhoznánk. Mikor erről kérdezik, először magabiztos. Miért veszítettek el 16 szavazókört fél év alatt? Meg fogjuk azokat is nyerni! Később már kevésbé. Miért mondta, hogy 80 helyett, mert csak 65 körzetet lát, biztosan nyerhet? Majd a választók ezt eldöntik. Február végén nyilvánosságra kerül az eddigi legnagyobb 20%-os Tisza előnyt mérő kutatás. Ti emlékeztek arra, hogy volt már ekkora különbség a két párt között bármilyen felmérésben? Orbán Viktor példátlan módon a Facebookon reagál, és humoristának nevezi Hann Endrét, a Medián igazgatóját, délután pedig közös keménykedő videót posztol Lázár Jánossal és Szijjártó Péterrel. Ha kicsit lejjebb áll, akkor az ököl. Március elején a TEK és a NAV elfog egy ukrán pénzszállítót, a fideszesek pedig mindenféle alap nélkül arról kezdenek beszélni, hogy a Tisza pártnak szállíthatott pénzt. Gyanús az, ami történik. Van egy semmiből létrehozott ukránbarát párt, ami kinőtt a semmiből, rengeteg pénzbe kerül. Megy előre, működik, nincsenek anyagi nehézségei. Újabb tabu dől le a Fideszben. Márciusban nyilvános országjárásra indul Orbán Viktor, megpróbálja megszólítani a bizonytalanokat. Látok fiatalokat, meg van, aki már elveszítette a politikai otthonát, neki is kell valahol egy új fedél, és gondolom vannak érdeklődők is, akik arra kíváncsiak, hogy milyen tanácsot kaphatnak április 12-ére.
Márciusban Magyar Péter már tiszás kétharmadról beszél, amivel eltávolíthatják a bebetonozott állami vezetőket. Az alaptörvény módosítása után a kétharmados felhatalmazásunk birtokában eltávolítjuk a jelenlegi köztársasági elnököt, a kúria elnökét, az országos bírósági hivatal elnökét, Orbán Viktor legfőbb ügyészét. Ugyanezt tudom elmondani az Alkotmánybíróság elnökéről és tagjairól, az Állami Számvevőszék elnöke, a Gazdasági Versenyhivatal elnöke, és menni fog természetesen a médiahatóság vezetője is. Megérkezünk a kampány utolsó heteibe. A kormány egy Panyi Szabolcs újságíróról és ukránokról szóló titkosszolgálati beavatkozásról kezd beszélni, de a nyilvánosság elé áll Szabó Bence nyomozó, és teljesen elviszi a sót, milliók nézik meg az interjúját. Az emberek 40%-a ellen fordul, egy magyar titkosszolgálat. Ez nem egy normális rendszer, ahol ez megtörténhet. Másnap publikálják a Szavazat ára című dokumentumfilmet, amiben részletes beszámolók vannak arról, hogy hogyan próbálják fideszes hálózatok befolyásolni a nehéz sorsú emberek szavazatát. Ezt is milliók nézik meg. 1000-rel kezdődik, 5000, 10 000. Azon az egynapi élelem. Csak már most én is tudom, hogy nem csak az egy nap van a világban. Orbán Viktornál elszakad a cérna, ellentüntetőkkel kiabál Győrben. Erre fütyüljetek ott hátul, kedves tisztások, erre fütyüljetek! Az ukránok szekerét toljátok, és nem a magyarok mellett álltok. Ukrán barát kormányt akartok, és el akarjátok vinni a magyarok pénzét Ukrajnába. Ez az igazság. Több beszámoló jelenik meg arról, hogy fekete ruhás emberek szervezetten próbálják meg távol tartani az ellentüntetőket Orbán gyűléseiről. Magyar Péter mindenkit arra kér, hogy tartsák magukat távol ezektől az eseményektől. Nem érdemes oda menni, mert csak a provokáció jár az eszük, csak azt akarják, hogy valamilyen balhé legyen. Április elején Pálinkás Szilveszter honvéd százados interjút ad a Telexnek. Olyan sok leszerelési kérelem van beadva, és annyi kiábrándult katona, hogy a magyar honvédség és az országvédelem az addig létezik, amíg a háborús veszélyhelyzet fent áll. Amint ezt feloldják, mindig le fog szerelni, és a védelmi képességünk az közelíteni fog a nullához. Egyre több a kitálaló ember, repedezik a Fidesz rendszere. Azt gondoltam, hogy be kell jönni ide és borítani. Csalódtam ebben a kormányzásban. A kampány finisében idejön az amerikai alelnök, hogy megtolja Orbán Viktor kampányát, aki egy árulkodó kézmozdulattal jelzi, hogy nem állnak jól. Viktor Orbán is going to win the next election in Hungary, so I feel very confident about that and about our continued positive relationship. Viktor, is that right? That's the plan. A Medián mandátumbecslése akkora többséget jósol az országgyűlésben a Tiszának, amilyen a Fidesznek sem volt soha. Hálát adok azért, hogy együtt tölthettem az elmúlt 36 esztendőt önök közül sokaknak. Hogy köszönetet mondhatok az elmúlt 16 évért és az elmúlt 4 évért. Hálás vagyok, hogy elviseltek minden este a nappaliukban, a tévékészülékben, és személyesen is hálás vagyok minden jó szóért és jó kívánságért. Ha tetszett a videó és szeretnéd támogatni a munkánkat, ezt most az 1%-ot felajánlásával is meg tudod tenni. A részleteket megtalálod a leírásban, vagy a telex.hu/1% oldalon.